Mivel a videó hossza túl nagy lenne, kinéz végig egy ilyen hosszú, unalmas videót, azért több darabra fogom tördelni, még nem tudom mennyire, de igyekszem egymás után kirakni az összeset. Most a következő dologról csinálok egy videót. Van nekünk ez a karakter szerkesztő ebben a Game Guru Max játék szerkesztőben, és ennek meghatározott animációja van, amit lehet használni. Most két lehetőség van, vagy sok pénzért veszek hozzá egy animációs csomagot, vagy megpróbálok magam animációkat készíteni. Én a másik verziót választottam igazándiból ki, mert amúgy is ingyen csinálom a játékokat, ingyen továbbítom, így is rengeteg pénzt költök rá, fölöslegesnek tartom, és még abban az animációs csomagban nem biztos, hogy van az az animáció, ami nekem tetszik. Ez egy aprólékos macerás feladat, de egyszerű animációkat könnyen csinálhatunk. Ugye nekünk az útmutatók mappában van egy itt az útmutatók mappa, itt található egy ilyen karakterek könyvtár, és ebbe van nekünk 2 darab karakterünk, amit Blenderrel tudunk szerkeszteni. Én már egy alapkaraktert a női karakterből csináltam, úgyhogy ezt most a férfi karakternél fogom megmutatni. Elindítom a Blenderrel, amikor betöltődött, akkor van egy karakterünk, aminek van animációs készlete. Ugye ezt 400-ig különféle animációkat csinál, de erre nekem nincs szükségem. Első mozzanatra, hogy nehogy ezt elrontsam véletlenül is, csinálok egy mentés másként. Ennek a neve egy alap férfi lesz. Ezt az alap karakteremet exportálom FBX formátumba. Oda teszem a többihez, ahol ilyesmik vannak. Az a lényege, hogy az animációkat ne mentsem el hozzá. Ezt a pipát innen ki kell venni. Exportálom. Létrehozok egy újat. Nem akarom ezt elmenteni. Ezt meg ki akarom törölni. És kezdek egy importálással. Egy FBX-et importálok. Innen. Itt van nekem az FBX-em. És láthatóan nincs animáció. Pörög végig, de ugye ennek nincs jelentősége, mert ide be van írva a befejezésnek. Az benne maradt. Amit érdemes megcsinálni vele, hogy egy alaphelyzetbe állítani. Tehát ide megyek az animációhoz, a vállát megfogom, kinyitom ezt a szerkezetet, és forgatással lerakom a kezét neki ide alulra. Előfordulhat, hogy nem látjuk a csontozatokat rendesen. Akkor ezt itt átállítjuk ilyen vonalnézetre, vagy rácsnézetre, vagy mi van. És már láthatjuk is a másik vállát. Ugyanígy a csípőjét. Egy ilyen alapállapotba
rakom. Ugye itt még nekünk nincs animáció, meg semmi, és akkor ezt fogom most menteni másként, és ő belőle lesz valójában a rendes alapmen, amit oda rakok a többihez.